A kommunista diktatúra áldozataira emlékezünk, február 23-án felavatták a Monori sportcsarnokot, egyirányúsították a Kródi Gyula utcát a Kossuth óvoda melletti szakaszon. Szeretettel köszöntjük Önöket, ez itt a Heti Friss. Február 5-én a közös nevező sorozatban a Magyar Természetvédők Szövetsége és Molnár Antal természetfotós természetvédelmi kiállítását nyitottuk meg. A rendezvényen Pogácsás Tibor államtitkár mondott köszöntőt, majd a kiállító művész egy rövid tárlatvezetést is tartott. A programról a Heti Friss után láthatnak egy összefoglalót. Több éves hagyomány, hogy Monoron is megemlékezést szerveznek a kommunista rezsim áldozatainak emlékére, a Petőfi Sándor utca 9-es szám előtt található Málenki robotra elhurcoltak emléktáblájánál. Február 23-án 17 órától várják az érdeklődőket a szervezők, ahol dr. Zsombok László polgármester mond emlékbeszédet, valamint Kaldenekker Feri bácsi visszaemlékezését is meghallgathatják. Monor város önkormányzat képviselőtestülete pályázatot hirdet a Kövál Nonprofit ZRT vezérigazgatói beosztásának 5 éves, határozott időre történő betöltésére. A pályázat benyújtásának határideje március 5-12 óra. A beosztás betöltésének legkorábbi időpontja március 16. A pályázattal kapcsolatos bővebb információ Monor város honlapján olvasható, illetve Monor város jegyzőjétől kérhető a 0629 612 310-es telefonszámon. Ünnepélyes keretek között került átadásra a Monor városi sportcsarnok február 2-án. Az ünnepségen beszédet mondott Pogácsás Tibor államtitkár és dr. Zsombok László polgármester. A meghívott vendégek színes kulturális műsorokat tekinthettek meg, hiszen fellépett Mocsári Károly, Zséda, a Kiskata zenekar és az Ári Mafia. A zenés műsorszámok között sportbemutatókat is láthattak az érdeklődők. A Kövál ZRT értesíti a lakosságot, hogy legközelebb a következő időpontokban szállítja el a sárgaságos hulladékot. Monor 1-es körzetében február 12-én és 26-án, a 2-es körzetben 13-án és 27-én, a 3-as körzetben február 14-én és 28-án, a 4-es körzetben február 15-én, míg az 5-ös körzetben 16-án. Péteriben és Vasadon február 23-án, Monori Erdőn február 16-án szállítja el a szolgáltató a sárgazsákos hulladékot. A zöldzsákos hulladék elszállítása a következő időpontokban történik. Monori Erdőn február 23-án, Péteriben és Vasadon pedig február 22-én szállítja el a szolgáltató a zöldzsákos hulladékot. Felhívjuk a figyelmüket arra, hogy a Kövál maximum 5 zsákot szállít el, és a kitett számú zsák mennyiségének megfelelő cserezsákot biztosítanak. A Monori Gazdakör február 24-én 15 órától a Gazdakör székházában pálinka verseny szervez, melyre a megmérettetni kívánt pálinkákat február 23-án 4 és 7 óra között adhatják le. A verseny után lehetőségük lesz vacsorán is részt venni. Bővebb információt kaphatnak Kosztánné Rózsikától a 0635 388 259-es mobilszámon. Február 22-én 18 órakor ökumenikus előadást tartanak a Római Katolikus Plébánia közösségi termében Monor felekezeteinek 3 áldozatáról. Az előadás egyfajta ráhangolódás a kommunizmus áldozatainak emléknapjára. Az előadók rövid ismertetőt tartanak Turner Ferenc római katolikus plébános, Csaba Gyula evangélikus lelkész, valamint Magócsi István református teológus életéről és haláluknak körülményeiről. A Monori rendőrkapitányság értesíti Önöket, hogy február 21-én 10 órától 14 óráig a Gyömrői rendőrőrsön várják a határvadász képzés iránt érdeklődőket. A szakemberek a megjelenteknek részletes tájékoztatást adnak a pályaalkalmassági követelményekről, a határvadász szolgálatellátásról és a rendőri hivatásról. A határvadász kérdéssel kapcsolatban forduljanak bizalommal a Pest megyei rendőrfőkapitányság humánigazgatási szolgálatához, a megye valamennyi rendőrkapitányságának rendőrőrsének vagy határrendészeti kirendeltségeinek munkatársaihoz, illetve a rendőrség honlapján megtalálnak minden fontos információt a jelentkezéshez.
A Monari rendőrkapitányság felhívása alapján mindennapjaink jelenségévé vált az a fajta bűnelkövetési módszer, amikor időskorúak lakóhelyén megjelennek idegenek, majd különféle hivatalos személynek kiadva magukat, hihetőnek tűnő magyarázatokkal, kérésekkel bejutnak a lakásba, például gázóra leolvasónak adják ki magát, és a tulajdonos figyelmét elterelve elemelik értékeiket. Idegent lehetőleg ne engedjen be a lakásába, ha ez mégis elkerülhetetlen, akkor soha ne hagyja őt egyedül egyetlen pillanatra sem. Az önhöz becsengető idegenekkel kapcsolatban mindig legyen óvatos. Előfordul, hogy hivatalos vagy hasonló személynek adják ki magukat csalók, vagy házaló árusként, bajba jutott személyként segítséget kérve próbálnak bejutni a lakásokba. Idegen kérésére soha ne váltson pénzt, és legyen óvatos, hogyha nagy címletű pénzből kell visszaadnia, nehogy hamis bankjeggyel fizessenek vissza önnek. További jó tanács. Ismerje meg szomszédjait, és kölcsönösen figyeljenek egymásra a ház, az utca és a környék biztonságára. Ha elutazik, kérje meg az ön mellett lakókat, hogy ügyeljenek a lakására, ürítsék a postaládáját. Kérjük, ha ilyet tapasztal, hívja az ingyenesen hívható 107-es, illetve a 112-es segélykérő számot. Amennyiben mégis bűncselekmény áldozatává válna, hívja az áldozatsegítő szolgálat ingyenesen hívható zöld számát 0680 244 444. Évek óta a téma a városvezetői körében, hogy milyen megoldással lehet javítani a Kossuth óvoda körül kialakult közlekedési problémákat. Olvasható a www.monor.hu oldalon. A jövőben csak egyirányú forgalom lesz a Kródi utca óvoda melletti szakaszán, a Kossuth-Lajos utca irányából az Uszoda felé. Ezzel párhuzamosan a Vörösmarty utcát is egyirányosították a Kródi utca felől a Lehel utca irányába. Ennyi volt mára a heti friss, köszönjük megtisztelő figyelmüket, a Gemini Televízió adása már is folytatódik.